A nagy portugál kaland. Első rész. Albufeira. Azt nézd meg. Sziasztok! Ma egy gyönyörű portugál városban vagyunk, Albufeirában. Ez a hely nem csak a gyönyörű strandokról és az éjszakai életről híres, hanem arról is, hogy a történelme igen gazdag, és valami baromi jó hangulata van az egésznek. Na gyere velünk, és nézzük meg. Ja, velünk? Velem. Na jó van, itt van barátnőm is, meg az anyós, de majd őket mindig kivágom. Na gyerünk, menjünk! Megkóstolom a híres pastel de nata-t. Lássuk, hogy ez mit tud. Ez itt Portugália leghíresebb édessége, a pastel de nata, egy ropogós leveles tésztakosár, amit selymes, vaníliás krémmel töltenek meg, majd aranybarnára sütnek. Eredetileg lisszaboni szerzetesek készítették a 18. században, ma pedig az egész világ imádja. Frissen fahéjjal és porcukorral megszorva a legfinomabb. Nagyon király. Ropogós, belül puha. Ez a kettő, ahogy így matchingel, az valami fantasztikus. Nagyon jó íze van. Cheers. Erre jártok, mindenképp kóstoljátok meg. Bocs, hogy teli szájjal pofázok, de ez valami nagyon király. Nagyon jó. A finom sütő után lementünk a Praia dos Pescadores strandra. Seguido me verán por LA navegar con un perfil bajo de andar. Traigo pacas verdes buenamente siempre al frente y bien pendiente listos para accionar. No soy de problemas, pero si buscas la encuentras, la pacada nunca de faltar. Y bien placos son en el Acura 905, le de arremangar. Na és ez a strand, aminek a neve Praia dos Pescadores, ami azt jelenti, hogy a halászok strandja. Ez igazából tényleg a halászok strandja volt, régen itt készítették elő a hálókat, a hajókat, és húztak ki halászni. Egyébként még mindig ugyanúgy érezhető ez a feeling, ami itt van, de ugye már ők nem igazán nyomják ezt a melót. Viszont van egy jó sztori, ezt vigyen. Régen a 16.-17. században az algériai és a marokkói kalózok fosztogattak itt mindenhol. Közelből persze nem esett ki a portugál partjuk sem, úgyhogy szépen fogták, kijöttek ide, és fosztogattak. De várj, nem ez a lényeg. Az egyik titokzatos kalózhajó partra vetődött, mindenki szanaszét elmenekült, de az egyik kalóz elmesélte az egyik halásznak, hogy amúgy egyébként egy óriási aranykincset ástak el itt a partmenti sziklák közt. A halász ezt továbbadta, és sokan próbálták már megtalálni ezt a kincset, de persze soha senki nem járt sikerrel, mint általában a kincsekkel, legalábbis az én véleményem szerint. Egyesek szerint a dagály minden nyomot eltörölt, így már nagyon nehéz megtalálni. Mások szerint a kalóz csak félrevezette az embereket, hogy időt nyerjen arra, hogy visszatérhessen érte. Tudod, elmondta, hogy itt van persze, azt közben rohadtul nem itt ásták el, hanem valahol máshol, vagy lehet, hogy a hajón van. Amikor a hajón megtalálták volna. Egyébként tudod mi a durva? Az, hogy a mai napig még vannak itt, akik fémdetektorral keresgélnek a parton, remélve, hogy egyszer csak rábukkannak az aranyna. Elméletileg lehet, hogy nekem is lenne rá esélyem, csak nincsen detektorom. De majd legközelebb, vagy ha erre jársz, figyelj hozzá magadba a detektort, és hogyha megtalálod, akkor szóljál nekem, mert a fele az enyém, az biztos. You got me feeling good, right about your side. Lost in every move, riding down your smile. Baby, hold me tight. Let me trace. Egyébként Albufeira neve az arab Albuherra szóból ered, ami a tenger feletti várat jelenti. Az arabok több mint 500 évig uralták ezt a területet, és jelentős hatással voltak a város építészetére. Na jó van, feladom. Tehát a stílus, ahogy építettek.
Ez nem hiszed. A város építészetére és a kultúrájára. Később a portugálok visszafoglalták, és halászfaluvá vált. Manapság ez a város a turisták egyik kedvenc úti célja, de még mindig megőrizte a történelmi báját. Egyébként Albufeira óvárosa tele van macskaköves utcákkal, fehérre meszelt házakkal és rejtett kis kávézókkal. Érdemes ide beugrani, mert írdatlan finom a kávé. Az egyik legismertebb hely a Torre do Relógio, vagyis az óratorony, amely egy ikonikus épület itt. Na jó, de erről majd később, mert megéheztünk, úgyhogy üljünk be és együnk valami helyi specialitást. Na gyerünk! Szardénia paszta. Paszta? Nem paszta, cipőpaszta, baszki. Szardénia paté. Amit rákenünk a... de jól néz ki ez. De jó illata van. Mi ez? De hova? Csak a tányérra egy kicsit, és akkor majd tunkolom bele a kenyeret, jó? Ennyi elég? Egy fél liter. Tessék. Jó, akkor most megfogom a kenyeret. A patét szépen rákenem. Definitely homemade job. De jó illata van. Milyen kis puha. Júj, de jó. Így. Kicsit így kenek. Na várjál, és akkor így megkóstolom minden nélkül. Na lássuk, hogy ez mit tud. Elég erős halíze van. Biztos azért, mert Szardénia. Jó íze van. Csak az olajat küldjem rá? Little oil? Megküldöm egy kis olajjal, így. Na lássuk most mit tud. And look, Next time tell me it's with it. Na lássuk így. Kicsit több olajjal. Azt kell mondanom, hogy jó. Nincs benne az, hogy úristen, eldobom a hajamat. Mégis csak ilyen sima pate, ami Szardéniából készült, de finom. Tehát finom. De nem életem kajája. Érdemes kipróbálni. Thank you very much. Mega perfect. Thank you so much. Everything was good? great, thank you. Yeah. Thank you very much. A main menü egyébként, amit választottam, az a portugál stílusú disznó lesz. Ennek az lesz az érdekessége, hogy ez még az első olyan kaja, amit azt mondom, hogy jó, ezt megkóstolom, mert ugye ez még úgy közel áll hozzám. De majd a durva az lesz, amikor Benitának a kis polipját megkóstolom, amit rendelt, na az kemény lesz. Mert azért az már úgy távolabb áll tőlem, mert azért az ilyen seafood az nem az én világom. De megkóstolom mindenképp, mert kíváncsi vagyok, milyen íze van, elmondom milyen íze van, elmondom a véleményem. Itt egy morzsa. És tök őszintén, így kívülállóként, aki nem egy seafood eater, de nem vagyok egy ilyen tengeri gyümölcszabáló, de így most majd megmondom nektek, hogy mi a tuti, mi a véleményem róla. Na mi van itt? Fügyöd ma tuk-tuk. Ezt nem is tudtuk. Thank you very much. Thank you very much. Wow. And then we have the Portuguese style. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Na lássuk, ez az, amit én választottam, a portugál stílusú disznó, ez, amit Benita választott, a polip, és végül Mamuténak a tőkehala. Mind a hármat megkóstolom, és megmondom, hogy szerintem milyen. Oké, megérkezett a hami, lássuk. Jól néz ki nagyon, az biztos. Na lássuk az első hamit. A kis disznaja. Baciava questo pronto giù. Azt a milyen szósz. Milyen jó íze van, hallod? Milyen finom, puha. Nagyon király. Finom, puha, szaftos. Lássuk a krumplit. Tényleg ez jó meg van pirítva. Eddig minden finom. Ez mi? Fehérrépa? Fehérrépa. Nem, meg nem fehérrépa. What's that? Check this one. What is this? Some radish. Redish? Retek? I know. Valami retek. A retek az kicsi paradicsom.
Everything's good, yeah? Yeah, perfect. Thank you very much. Fűszerek jól össze vannak rakva. Tökéletes az íze. Aha. Krumpli az nagyon patent, ez pont a kedvencem, amikor így meg van pirítva. Szélek végig. A portugál stílusú disznó több ikonikus portugál sertéshúsételt takar, amelyek hagyományosan fűszeres pácban érlelt, lassan sült, pirított vagy párolt sertéshúsból készülnek. Portugáliában a sertéshús az egyik legfontosabb alapanyag, és a helyi ételekben gyakran kombinálják tenger gyümölcseivel, borral, fokhagymával és paprikával. Oké, most megkóstolom a halat. És amit Mamuta rendelt, az a bacalhau alagariero. Tőkehal lagerio módra. Ez az egyik legegyszerűbb és legízletesebb tőkehalétel Portugáliában. Lagareiro egy főzési stílus, amely bőséges olívaolajat használ. És hogy ez miért olyan különleges? A hal kívül ropogós, belül omlós marad, az olívaolaj és a fokhagyma pedig intenzív mediterrán ízt ad neki. Na lássuk, hogy nekem hogy íz lett. Arról volt szó, hogy nincs benne szálka. Sose higgyél az anyósnak. Elég is volt. Köszönöm szépen, Mamute. Thank you. Na lássuk a polipot. Annyit tudok mondani arról a halról, hogy nincs túl erős halíze. Nem tudom, én a halakkal valahogyan nem vagyok valami jó barátságban. Na nézzük. Most vágjam le a csápját. Like this, Bobek? You eating like this? Really? Really? Na most kimegyek a komfortzónámból rendesen, azt nézd meg. Go? Krumpli? Okay. Nem az én világom, az biztos. Ropogós, de csummogós is. Olyan nem tudom, olyan... Valahogy nem az én világom sajnos, úgyhogy visszatérek a marhára, vagy mi ez a disznóra. Valahogy a disznó közelebb áll hozzám. Na, így érzem most magam, pocak tele. Nagyon jól esett, finom volt. Menjünk tovább. És a mai napra az érdekesség, amit még tudok mutatni, nézd meg ezeket a köveket. Tehát ez a járda, na gyerünk, fókuszálj már be. Tehát ezek a járdák, látod, ilyen kis macskaköves izéből vannak kirakva itt az utak. Látod? És mutatok még valamit. Figyeld. Mi a hasonlóság között? Látod? És a macskaköves út között. Vaj, állj már be, te fókusz. Látod? Pont ott van az csatlakozása, így itt ennek így, látod? Úgyhogy arra kell mindig figyelni, hogy mindig néz a lábad elé, hogy olyan helyen sétálsz, ahol még soha nem sétáltál. Mert könnyen az lehet, hogy macskaköves lesz a karod. Beütöttem a karomat, a nagylábújamat, a jobb karomat és a könyökömet. De nem számít, folytatom az utat, mert vagány vagyok, kemény vagyok, azt nézd meg, van itt izomerő, csak agy nincs. Na gyerünk, menjünk! Igreja de Santana, azaz a Szent Anna templom. Ez egy kis, de történelmileg fontos templom itt Albufeira óvárosában. Bár nem annyira híres, mint a lisszaboni nagy katedrálisok, de ez egy igazi kis rejtett gyömszem itt a városban. A templom a 18. században épült egy régebbi kápolna helyén, és ez a templom Szent Annának, Szűz Mária édesanyjának van szentelve. A helyiek szerint a templom egykor a halászok védelmét is szolgálta. Sokan idejöttek imádkozni, mielőtt kihajóztak a tengerre. Kisebb séta után belebotlunk a Portas de Villa bárba, ami nem véletlenül kapta ezt a nevet. Ez volt egykor a régi vár egyik főbejárata, amelyet még az arabok építettek. Ma már a vár nagy része eltűnt,
De a kapuhelye megmaradt, és most egy hangulatos bár működik itt, ami tökéletes hely egy kis pihenésre. Már ha nyitva van, de hát sajnos mi februárban vagyunk. És nincs nyitva. És ez itt Albufeira egyik legismertebb jelképe, az óratorony, amely egy régi arab torony alapjaira épült a 18. században. A tetején látható kovácsolt vas szerkezetben egy kis harang található, amely egykor a város életét szabályozta. Ma ez az egyik legikonikusabb épület az óvárosban, és este kivilágítva különösen látványos. De ezt most nem fogjuk látni, mert nappal van. Might be the gin that's gone to my head. Gone to my head. Feeling so busy, don't want this to end. Want this to end. Live in the moment, I just wanna dance. Just wanna dance. Pull up my card and swipe it again. Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about. So we can dine and spend up all our motion. Na jól van, a mai napra ennyi, remélem élveztétek a videót, ha igen, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, hogy ne maradj le a következő részről, ami majd legközelebb jön. Na szevasztok!